Hello, szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép szerdai délutánon! Nem elégettem az a munkába, épp, hogy csak megzuhanyoztam, elmentem a Lukaszért, aki itt van éppen ebédel. Szervusz, mi a helyzet? Mi az ebéd? Jó. Csirke, rizsel, ami szokásos. Szeretjük a csirkét. Davis az itt van, éppen tévét néz. Ja! Én meg gyorsan megevédeltem, ugyanis megyek, el kell vinni anyukámat, meg apukámat, és felveszik az autójukat, mert szervizen volt az autójuk, és nincsen autójuk, és valahogy el kell menni felvenni az autót. Mi a helyzet? Mi? Aj, te! Na, ne nöki ilyen fel! Opá! Nézd, áborulunk. Mind a tök? Olyanok vagyunk, mind a tök. Mit csinálsz a lábammal, Nyuszi? Mi? Bires az okni? Hova mész? Ja! Na, hazajövök, majd aztán játszunk. El kell mennem amúgy máshol. Ja, mondd, hello! Várja, megyünk, mert nem fogunk odaérni. Legalábbis én megyek. Au, többiek itthon maradnak addig. Na, megyek, itt vagyok az autóba. El kell mennem, utána a kenyeret kell vennem, képzeld el. Ugyanis a feleségem ma nem ment el boltba. Aztán, várja, lehet, hogy lehalkítjuk a rádiót. Elmegyek, nem máshova, mint... Várja, kitolatok, nem jön semmi. Sehol senki, mindig sok munkás van itt, mutatom neked, mit csinálnak. Tisztítják itt az utat. Látod, hogy ilyen magas javású ezeket a köveket tisztítják. Hogy mi értelme van, nem tudom, ugyanis nagyon nem tisztultak meg. Látod? Na minden, azt a felét, ahogy már megcsinálták, a kamerán lehet, hogy annyira nem lehet látni. Behordták a sok port, meg a koszt, mondom, az autók, meg a terrautók, és most próbálják letisztítani. Na ugye, mit akartam mondani? Elmegyek helyszínt nézni a filmhez, ugyanis... Ha minden jól megy, vasárnap el fogjuk kezdeni filmezni a legelső jelenetet. Majd mondom is, majd én mutatom nektek közben, hogy hogyan filmezünk, meg mit filmezünk. Ugyanis nem tudom, hogy tudtátok-e, vagy nem, vagy lehet, hogy sokan nem tudják. Egy filmnek a készítése az nem úgy működik, ugye, hogy felveszik a legelső jelenetet, és tovább-tovább veszik fel ugye időrend szerint. Remélem érted, mit mondok. Hanem össze-vissza szokják felvenni. Tehát én is a filmnek felveszem az első felét, de nem a kezdést. Tehát az első 20 percnek az utolsó 5 percét. Remélem, hogy érted, hogy mondom. Ugyanis ez egy ilyen autós jelenet lesz, és ezt a jelenetet csak vasárnap lehet filmezni, ugyanis olyankor nincsen túl nagy forgalom. Ugyanis ez az autós jelenethez kettő autó kell a kameránakra, nem is egynek, kettőnek rajta kell lenni az egyik, várjál, egy autó. Rajta kell lenni az egyik autón, ugye mivel a másikat közben filmezzük, tehát ilyen bonyolultabb jelenet ez, és kell hozzá körülbelül egy ilyen pár óra, mire végzünk ez a jelenete, vagy vissza kell rakni kettővel. Úgyhogy jön majd apukám is, ő segíteni fog valószínű, ugyanis még nem kérdeztem meg, de majd mindjárt megkérdezem, hogy ő nem majd nekem segíteni. Biztos, hogy el fog jönni, hogyha nem csinál semmit se. Én már alig várom te. Amúgy a film nem csak ilyen kihívásról fog amúgy szólni, a kihívásokról fog szólni, de nem másfél órában nem kihívásokat fogunk csak csinálni, mert ugye sok értelme nem lenne. Tehát nem fogunk megenni 3 kanál fahéjat, cukrot, vagy borsot, vagy nem tudom ugye milyen kihívások vannak, de érdekes lesz a film. Ugye valaki mondta, hogy ne csinálj kihívásos videót, mert unalmas lesz. Ide nekem nem lesz unalmas, ugyanis megyünk, sok helyre fogunk menni, sok érdekes dolgot fogtok látni benne. Lesznek benne kihívások is, lesznek benne más dolgok is, még nem árulhatom el nektek, mert meglepetés lesz, ugye nem akarom lelőni a poénokat. Na minden, közben megyek, mutatom. Az idő ma szép, alig volt egy-két felhő az égen, most kezdek kicsit felösödni itt mögöttem, de 27. Fok van, mondtátok, hogy nálatok meg esik a hó egy pár helyen, hát nem tudom, nem ürigyellek titeket. Na mindegy, úgyhogy én itt mindjárt megérkeztem, felveszem a szüleimet, aztán majd folytatjuk tovább, hogy megmutatom nektek az egyik helyszínt, hogyha odaérkeznek, ugyanis helyszínt megyek el nézni. Mondtam, hogy megyek helyszínt nézni, ugye? Na végeztem, kiraktam a szüleimet, felvették az autót, itt vagyok éppen a szerviznél, mutatom, látod? Ott van bent az egyik szerviz. Ez azt mondja, hogy a Volkswagen, a Hyundai, a Mazda, látod, hogy egyben van az egész. Ott mögöttem is van, látod? Meg arra felé is van, azt nem tudom megmutatni. Na mindegy, ha most elindul a pályát, egy milyen autó, egy Skoda. Hoppá, na megyünk kifelé. Megvárjuk ezt az autót, meg itt elmegy. Onnét nem jön semmi. Ugye ezen a részen látod, ilyen autós dolgok vannak, szerviz, ott a Hyundai, ahogy mondtam, aztán a másik ilyen autószerelő, meg itt ez a kacsabusz, látod? Lehet, hogy nem láttad, próbáltam mutatni a kamerám. Úgyhogy most elmegyünk, ugyanis itt akarok majd filmezni valahol a hétvégén ezen a részen. Itt merre megyünk? Elmegyünk jobbra, aztán elmegyünk balra, aztán gyere odaérünk.
Na nézd, várok a villamosra. Látod, ott van szemben, ami ugye régen itt nem volt villamos, hanem itt rendes út volt egészen lefelé, ott van a part amúgy szemben, amit nagyon nem lehet látni a kamerán. Lehetett menni, és mikor megcsináltak ezt a villamos pályát, az egész mindent látod, itt átalakítottak. A boltok itt megmaradtak, van egy pár kávézó, meg itt bolt minden felé, de az egészet átalakították. Te, annyira megváltozott ez a rész. Mondjuk nektek, ugye ti nem látjátok, de rettentő nagyot változott. Körbeautóztam, te annyi helyen jártam már, megálltam most itt helyen, mutatom neked. Látod, ez egy ilyen egyenes út, és egy-két autó jár erre. Mutatom ott mögöttem is, lehet, hogy annyira nem látod. Ezek ilyen autószerelők vannak itt, meg mutatom neked. Látod, lehet, nem tudom, ilyeneket csinálnak, vagy nem tudom, na mindegy. Ilyen hely, látod? Ami abból jó, hogy hétvégén zárva vannak ezek, tehát a szombaton mostanában ezek zárva vannak, tehát nyugodtan ide kivetek, és itt autózhatok körbe-körbe, amit akarok, ugyanis itt egy autó nem lesz a közelben, ami egy részből jó, egy részből nem jó, és mutatom, látod, itt is most megy egy autó. Upp! Most már nem olyan forgalmas, mert kezdek hazamenni az emberek. Abból nem jó, hogyha nincsen autó a közelben, ugye, és nem közeli jelenet az autóról, akkor lehet látni, hogy nincs mellettet senki se. Amúgy nem fogunk száguldozni körbe-körbe, mint a ugye nem normális emberek, hanem rendes sebességgel megyünk. Majd megmutatom nektek, vagy elmagyarázom, hogy hogyan működik ez az autós üldözéses rész, vagy nem tudom, hogy mondjam nektek, na várja. De majd vasárnap megmutatom. Ugyanis rendes sebességgel megyünk, de a filmben úgy lehet majd látni, mint a rettentő gyorsan mennénk, de nem megyünk gyorsan, csak úgy van megvágva, ugye olyan kameramozgások vannak be, meg hasonlók, de átlagos egy másik helyre. Hozzáfelé lehet, hogy megmutatom nektek, csak közben befutok gyorsan kenyérért, ugyanis az egyik helyszín ott van mi mellettünk. Majd mutatom neked, hogy miért jó az a helyszín. Egy ilyen kicsi kis utca, és na már oda meg azt megmutatom. Na megérkeztem ide a helyszínhez, látod? Ilyen kukás helyszín, ilyen boltok vannak amúgy itt ezen a felén, és itt lehet autózni, tehát várjál, itt elfordulok balra, és van itt egy másik része, azt is gyorsan akarom mutatni, bár azt szoktátok látni, mert itt van mellettünk ez a rész amúgy, arra szoktam menni a Lukaszél iskolába, amikor sietek, tehát is arra jöttem, és ez a helyszín szerintem rettentő, ugye ilyen kicsit kis szűk, és jól fog kinézni, hogyha rá van közelítve egy kicsikét az autóra, és ma meglátjátok, szerintem nagyon jól fog nézni. Jól fog kinézni, legalábbis az én fejemben nagyon jól néz ki. Mutatom. Ez a másik rész, látod, hogy most a másik irányból megyünk be. Tehát itt, hogyha mész, na várjál, hogy ez az autó, itt, hogyha mész, szerintem szép helyszín. És hazaérkeztem. Úgyhogy, már elég a helyszínnézés, meg az autózásból, te most már kezdem unni ezt a sok autózást, de meg kellett nézni a helyszíneket, hogy hova fogok pontosan menni ugye vasárnap. Azt, amit akartam kérdezni, szerintetek melyik a legjobb autós, üldözéses film? Vagy ilyen versenyes vagy? Ugyanis abban nagyon sokat lehet tanulni, annak idején is abból tanultam sokat. Várj, és itt a szemembe ez a... Na. Kicsit elhagyjuk. Na, egy kicsit jobb. Abból nagyon sokat tanultam, tehát szoktam nézni például a Halálos Iramban, azt szoktam régen nézni, amikor ilyen autós üldözéses filmeket szoktam készíteni, és megnéztem egy részről, visszapörgettem, lelassítottam, hogy van megvágva, ugye, mit mutatnak az autónak melyik részét. Nagyon sokat lehet ilyen filmekből tanulni, legalábbis én nagyon sokat tanultam. Úgyhogy ha van valakinek valami ötlete, szerinted melyik a nem az, hogy a legjobb, de szerinted melyik érdekes ilyen versenyautós vagy üldözős, vagy ilyen film. Tehát vannak ilyen régebbi filmek is, tehát 70-es években is láttam ilyen filmeket annak idején, és ahogy mondtam, sok érdekes dolog van benne. Na, a filmben majd meglátjátok, hogy fog ez az egész kinézni. Tehát a fejemben, ahogy mondtam, nagyon jól megvan alakítva, meg már meg is van vágva, én látom az egészet, de hogy mi fog bele kisülni ugye a kamerán, meg a filmen, azt még nem tudom, de majd valami biztos. Na mire, úgyhogy most felviszem a kenyeret. Aztán válaszolok egy kérdésre vagy kettőre, ugyanis sokan kérdeztétek, nem egyen kérdeztétek, de már lehet, hogy többen kettő-három is, hogy milyen órám van? Megmutatom, hogy milyen órám van, ugyanis van nekem többfajta órám is, mármint ilyen kézi óra. Na menjünk! Nézd, itt vagyok a liftben, ki van írva, hogy hova szólt állni, melyik parkolóban, meg melyikben nem. Én is sok ember olyan helyreállóban nem szólt állni, sem fogják fitni az autódat, úgyhogy a helyreállóban nem szólt. Feljöttem, ahogy látod, hogy fenn a lakásba, és képzeld el, hogy valamit itt előttünk csinálnak, itt a vizen. Látod azt a darus valamit? Ott van kint. Valami csöveket igazítanak ott a víz alatt. Legalábbis azt mondta a feleségem. Valamit ott furtak, mikor hazajöttem.
Várjál, megpróbálok kimenni, hogy látod, itt ez a gyerek, micsoda, nem állt, hanem ilyen, amiben a Davis ugye néha bent van, hogy ugyan sehogy sem menni, és ezzel van elzárva az ajtó, hogy ki ne tudja menni az erkére. Mit mondasz? Úgyhogy majd lehet, hogy később kimegyek, vagy megmutatom oda, hogyha kimegyek, ő is ki akar jönni, és nem lehet vissza behozni. Amúgy, mutatom az órámat először, ugyanis valaki kérdezte, vagy ketten, vagy hárman kérdeztétek, hogy milyen órám van. Ez, amit nemrég vettem, ugye, látod, ez a Casio, várjál, mindjárt ráfókuszál, ez a fekete, ugyanis ez sárálló, vízálló, mindenféle álló, és ilyen bunkosan néz ki. A száma pedig nem más, mint hogyha valakit ugye jobban érdekel. Mondom neked, GX56B, hogyha jól olvastam, ugyanis ilyen pici számukkal van itt a hátulján, amúgy ilyen az eleje, ebben van amúgy másik változat is, ugyanis ez az új változata, ez a fekete-fekete, minden fekete rajta, és ennek az órának van egy régebbi változata, amit ugye szoktam használni, azt is megmutattam meg a többi órámat, ugyanis én az órákat nagyon szeretem, ugye, aki régebb óta nézi a videómat, az tudja, hogy nagyon szeretem az órákat, várjál, csak felrakom a kezemre. Itt van, látod, az óra gyűjteményem, várják, kinyitom. Mutatom neked legelőször ezt. Ez ugyanolyan ez az óra, amit az előbb mutattam, annyi a különbség, hogy ez piros. Látod, itt a gombjai piros, ez volt a régi órám, én ezt nagyon-nagyon szerettem. A belső is egy kicsikét piros. Aztán van ez a másik Casio órám, látod, ami ilyen limitált kiadású, van ez a régi fajta Casio-m, van ez a számlógépes Casio-m, aztán van ez a svájci féle fajta óra, amit szerettem, de na minden. Van ez a Jag órám, meg van ez a pólós órám, na mi van? Te is itt nézegeted az óráimat? Ez nem vesszük ki, nyuszi, nem vesszük ki ezeket itt, lezárjuk, hogy ne porosodjanak. Úgyhogy én szeretem az órákat. Na hova mászol, te? Azt elrakjuk vissza, jó? Mert ez nem neked való, még adnél meg gyere le. Le fogsz esni? Na várjál, leveszik a Davist. Na, nyupaci paprika, megnézzük, mit csinál a Lucas is, ami most érzte be a tanulást, és benne is van már a szobájába. Szervusz, na mi van? Semmi. Mit csinálsz? Semmi. Semmit. Elpakoltad a szobádat? Nem úgy néz ki. Oda néz, ott a takaró. Mit mondtam tegnap? Hogy takarítás, helyrepakolás, és van utána lehet játszani. Úgyhogy. Mi most nyílt, kimegyünk, mire visszajövünk, addigra pakolj össze mindent, légy szíves, jó? Na oda néz, látod, a Lucas elkezdett takarítani. Itt egy pár dolgot felszedtél, de azok tudod hol mennek. A mosásba. Nem oda, mert az nem a mosás. Ugye az micsoda? Ja, az a játékos. Az a Superman kegyben. Ja, az a Superman ruhája. Na, oda megy a mosásba. Aztán, mi van még itten? Van itten mindenféle fajta dolog. Például egy focilabda, látod? Aztán van itten zsebkendő, meg könyv, meg itt ez a kártya, látod? A maffiában volt ez a kártya, ugye Lucas? Na mindegy. Segítünk a Lucasnak egy kicsikét pakolni? Mi? Nyuszi? Aztán nem segítünk neki pakolni, tudod, hogy miért nem? Na hova mész? Mert most ezt pakoljuk el, oda néz. Te is ugyanolyan rendetlen vagy, mint a Lucas. Na aztán még egy pakolunk, látod, itt elpakoljuk, a Davis meg utána majd úgyis visszahozza. A videók vissza fognak térni a minden másnaposhoz, ezt nap mondtam nektek a videónak a végén. Ugyanis hétfőn elkezdünk filmezni, jövő héten is filmezünk, bár hétfőn azért lesz videó, mert úgy lesz, hogy délelőtt filmezünk, délután meg a vlogos videót filmezem majd, tehát lesz idő mind a kettőre. És minél fel akarok ugye mindent venni, hogy meg tudjam, elküldjem kezdeni szerkeszteni, hogy talán még december karácsony között és új év között, nem, karácsony és új év között meg tudjam veletek osztani a filmet, amire nem sok a valószínűség, de sose lehet tudni ugye. Majd kiderül, hogy mennyit filmezünk, meg mikor, meg hogyan tudok, na bár közben megpakolok, és hogyha nem, én nagyon jól emlékszem, tavaly január 13-án osztottam meg veletek a másik filmet. Úgyhogy ma meglátjuk, lehet, hogy ez is olyan január közepe körül lesz majd megosztva, hogyha elkészül, nekem annyi jó ötletem volt ma is, te! Annyira elárulnák nektek belőle egy pár részt, addig nem akarok, hogy az legyen egy meglepetés. Na várjál, pakolunk! Na mi a helyzet, Lucas? Igen, kiterültél. Elpakoltál mindent a szobádba? Ja, közben elment a délután, na kimentem fókuszba, elment a délután, látod, besötétedett. A Davis elment közben fürdeni, a Lucas most itt tévét néz, hol vagy, itt vagy. Én meg éppen a számítógépen a filmet írtam, a vasárnapi jelenetet írtam. Úgyhogy átolvashatod aztán... Nem most, már egy kicsit később, amúgy magyarul írtam, el tudod olvasni magyarul is? Ja. Ja, meg fogod érteni? Valóban. Akkor jól van. Úgyhogy,
ezt a mai videót itt most mi lassan befejezzük. Holnap mi van? Holnap lesz a diszkó. Ja. Menjünk a diszkóba. Ja. Megvettem. Te is mondom. Ja, én is. Már megvettem a jegyet tegnap. Tegnap előtt vettem, nem? Ja. Tegnap előtt megvettem a jegyet. Megvettük a könyveket neked jövőre, úgyhogy mehetsz iskolába. Oh. Tankönyveket. Ja, Lukasz mehet iskolába, jövőre lesz neki könyve. Nem kivéve, ugyanis hogyha új iskolába megy, ugye, mert elköltözünk, oda is vigyeti ezeket a könyveket, mert amikor ide jöttünk, kellett valamit venni. Azt hiszem egy vagy két új könyvet kellett venni, vagy furuját kellett venni, azt tudom, mert itt kellett furuja, ott nem kellett, de max egy pár újabb dolgot kell majd ott is venni. Melyik iskolábok azt még mindig venni? Ebben, amiben most jársz, hogy a régibe vissza. A régibe. Még mindig. Na minden, majd meglátjuk, na minden, felklek, mert itt a végén még elalszok. Úgyhogy ezt a videót itt most mi befejezzük, holnap megyünk diszkóba. Majd reméljük, hogy jó lesz a buli, közben megjött a Davis is, kiszállt a fürdőkádból. Itten viszi, látom épp a feleségem. Úgyhogy most mehet, Lukasz. Fürdés, vacsora, alvás, gyere. Úgyhogy ezt a videót itt most befejezem, ugyanis a Davis el fog menni aludni. És ugye utána már nem akarok nagyon hangoskodni. Aztán egész héten mondtam nektek, kivéve, hogy ti nem hallottátok, még nem láttátok, mert mindig kivágtam azt élenet, tehát mikor mondtam nektek, hogy hogyan tudok csinálni lágytojást, ugyanis múltkor megtanultam lágytojást. Tudod csinálni? Ja, majd megint csinálom. Nagyon jó lágytojást, tehát mindig ugye vagy túl volt főzve, vagy túl, nem volt megfőzve rendes, ugye a feleségem szokta csinálni. És ugye mostában én csinálom a vacsorát, a feleségemnek ugye nincs ideje. Megtanultam. Szerintem jól lát. Jól lát tojás, amit csinálok? Amit én csinálok, jó? Jó. Tudod kapni ma. Úgyhogy ezt a mai videót itt most mi befejezzük. Mindenkinek további szép napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, attól függ, hogy mikor nézitek, ahogy szoktam mondani. Sziasztok!